Sziasztok! Na, nem csak Vadvízi Horgászat csatornáját látjátok. Újra Duna, ennek is ismét egy bölcskei szakaszán vagyok, megpróbálok márnát fogni, keszeget, esetleg beugró pontyot is. Egész napra terveztem az itt létet. A felszerelésem egy két dömebot, tehát ilyen dömésnapot tartok. Az egyik egy Teamfeeder Master 395 Longcast, ez az úgynevezett finomkodós idézőjelbe, a másik pedig egy Teamfeeder Master 395 RXH. Jó, az RXH-n, ami az erősebb, ott jellemzően boilival fogok kísérletezni, többféle van nálam. A másikon megpróbálok, ha engedik a kisebb halak, akkor egy helyre fixen etetve csontival horgászni. Jó, az etető anyagom, hát ez lényegében ilyen vegyes egyveleg, ezek ilyen hűtőből maradt, lefagyasztott mindenféle maradékok az elmúlt egy-két hónapból, ezt szeretném elhasználni, mert egyre kevesebb helyen van a mélyhűtőben. Jó, a célhalak, az, mint mondtam már, az márna, ponty, keszeg, meg ami beugrik a Dunán, lehet bármi. Az idő tökéletes, bár még egy kicsit hűvös van, a látvány maximálisan önmagáért beszél. Gyönyörű a Duna így reggel, ez a felszálló köd, ez nagyon hangulatossá teszi. Jó, a reggel első felébe, hát a nap izomszembe fog sütni. Remélem sikerül kiexponálni a videókészüléknek. Tartsatok velem, nézzük meg, mit ad a Duna. Na, bedobtam egyet a boilerre, és úgy látszik, valami lehúzta. Épp most pakolok össze. Nézem, hogy valaki mit sikerült fogni. Nem lesz valami hatalmas jószág. Igen, valami kisebb halacska. Azt hittem, hogy csak ugrál a... Ó, na, összeszedtem egy sektörlőt is. Na, itt egy gyerek márna. Még van a mai napi első márnánk. Meg egy nylon zacskó, bocsánat. Szuper. Hát na, soha jobb kezdést. Soha jobb kezdést. Gyorsan kiszabadítom. Jó. Elég jó durvának ott. Na. Én az első halunk. Ez már egy szép márna. Boilira jött ő is. Hát kb. 40 centis. Nagyon szép, egészséges állat. Hopp. Mehetsz visszanyagi. Na. Még épp készülettem össze. És meg is van az első hal. Szuper. Meg egy zacskó. Szuper, szuper, szuper. Mutatom, milyen szép a Duna, ahogy gőzölög. A nap épp kell fel, 3-4 hét van. Gyönyörű a táj. Na, csapjunk is akkor bele. Megvan az első halunk. Csontira. Első dobás, első hal. Nem, ez se rossz. Szerintem valami apró keszeg lesz.
vagy gyerekmárna. Elég nagy horog van fönn, egy 8-as marutó. Körülbelül olyan 40-50 centis előként. Hát ez is szépen dolgozik. Mai nap egyik apropója, hogy leteszteljem, hogy ezt a botot megtartom-e. De egyelőre úgy néz ki, hogy nem rossz. Ez a 395-ös Longcast. Nagyobb súlyú kosarakat is el lehet vele dobni, és ahogy elnézem, megvan a kis rugalmasság, hogy élvezze is az ember. Nem is nagy hal ez. Egy ifjú márna. Konyha angolommal sikerült beszélni a mellettem lévő horgásszal, aki nem magyar. És azt mondta, hogy a tegnapi nap az jó volt. Fogott pontyot, márnát szépen. Hasonlókra számítok én is. Na, egy újabb hop, cuki márna. Nagyon szép. Egészséges mehet is vissza. Csak ne fröcsköljön le. Go. Na, eddig jó. A boilit is állandóan üti valamivel hasonló méretű apró márnák. Szuper. Megmutatom nektek a dobástávot, ha valamennyire ha sikerül. Jó, ez gumival klipszelve van. Az a nagy fa ott az irány körülbelül. És az a távolság. Hát szerintem ilyen 15-20 méter. Ebben sose voltam jó, ebben a távolság satszolásban. Jó, a boilin már megint túrázik valami. Jó, hát teszem, és akkor várom a halat. Ami még érdekesség, hogy az etetőanyagba kerül ilyen fagyasztott csonti. Meg majd fog belekerülni ilyen maradék élő csonti is. Hát minden szempontból márnás lesz az etetés. Ott a márna. Ott a gyönyörű kapás. Ó, de szép. Na, eddig bravúros megint. Második dobás. Szépen dolgozik a bot. Hát talán egy picivel nagyobb súlyt érzek, mint az előzőnél. Ez szépen teszi a dolgát ez a készség is. Fura ez a bot, mert olyan rettentő durumnak tűnik a dióverőnek, de közben tök rugalmas. Figyelem a boiliset is, mert hát nem sokkal nagyobb. De egy picivel talán nagyobb. Kicsit apadt a víz a legutóbbi pecához képest. Na, kézem. Itt a következő márna. Nem hasonló, mint az előző. Darabra jók leszünk valószínűleg. Remélem. Bízom abban is, hogyha már a etetés felépül, akkor azért megjelennek a nagyobbak is. Nagyon szép kis állat. Ebből idén rengeteg van. Szép egészséges. Megy is vissza. Jó, milyen erő van benne. Na, eddig nincs hiba. Valószínűleg egy ilyen 8-9-ig, ha szerencsém van, ez lesz. Utána szokott azért megállni a hal, akkor meg kísérletezgetünk.
Na, soha jobb kezdést. De rosszabbat meg végképp nem. Na, meg is van a következő hol. Nem is tűnik olyan rossznak ez se. Valószínűleg hasonló méretű lesz, mint az előző. Hát, a reggel első fel az olyan, mint egy fizetett, vagy telepített tavon. Jó kosaram 120 g, most tettem rá egy talpalást. Azaz 2 facsavart. Tegnap bele barkácsoltam. Talán így egy kicsit jobban áll meg. A főzsinarom az 0,28-as, ugyanez a márna. És van egy, azt jól emlékszem, 20-as dobó előkém. Na, ez a márutól horog eddig szépen. Akad. Gond nélkül. Megfogom kézzel, ez nem olyan nagy. Oké. Ekkor is csíptem. Nagyon szépen akad ez a horog. Az égnek a szél nem fúj. Gyönyörű nap sütötte. Reggeli várna. Hát ha ez a korosztály nem viszik el a többi horgászok, bár szabálytalan, és megnő, akkor 1-2 év múlva nagyon jó kis márnázások lesznek itt. Na, szuper volt. Közben figyelem a boilist is. Valószínűleg azt nyeletőre fogom rakni. Ne érjen meglepetés. Boilira itt az újabb hal. De szépen viszi. Vittem már a nyeletőféket. És nincs meg basszus kulcs. Következő hal. Nem is rossz. Hát ez már kicsit nagyobb lesz. Legalábbis nagyobb ellenállást fejt ki, mint az eddigiek. Igen, az már jobb márna lesz. Ha márna lesz, de ez már egy jobb halnak tűnik. Ezzel jobban védekezik. Ó, de nem tetszik neki. Na, itt van szárkalom, mert ő kezd már kultúrát méretű lenni. Hát menjen még egy kört. Oké, szárba. Na, ez már egy ilyen nagyobb méretű hal. És ez a, ha jól emlékszem, a 4., maximum 5. dobás volt. Gyönyörűen akadt. Na hát ez már... Hát ez már 45-50 centi. Gyönyörű, hú. Már súlya is van. Lemérem pontosan hány centi. 43 centi, ez megy vissza. És nálunk 45 centinél
Kisebb márnát nem lehet elvinni. Na, akkor visszasereztem. Hadd menjen útjára. Ó, nem sikerült nagyon kifárasztani. Na, szuper, jó összevizet. Úgy néz ki, nagyon a tutiba dobálok, mert fél perc után, hogy leér a kosár, azonnal ütik a horgot is. Ennek a kisebb-nagyobb kapások. Az, hogy megtalpaltam a kosarat, úgy néz ki, azért jót tesz a stabilitásának. Jó, múltkor sem volt gond a 120 g-os kosárra, de azért megdöccent, ez most stabilan, ahol megáll. Beáll a zsinór és a víz közti egyensúly is abban a pillanatban. Az ott marad egészen alig, ha van, vagy amíg kiveszem. Ott az újabb hal. Meg is van. Meg is volt. De elment. Igen. Valószínűleg ez is már lehetett hasonló méretű. Elég rendesen belehúzott. Jó, ott. Vagy nincs ott. Hát nem, csak belerántott. Ajajajajajajaj, Boily. Azt a 700-et. Valami nagyon nagyot akasztottam Boilyra. Ajaj. Ez nagyon nem pici lesz. Ezzel a bottal már fogtam 4-5 kilós halat. Az volt hasonlóan erős. Bár ez nem lesz valószínűleg akkor, ez szerintem egy testesebb márna lesz. Féket hagyom lájtosnak. Gyorsan megnézzük, mi ez. Ahhoz képest, hogy ez is egy nagyon erős bot, tök szépen utána nyúl a halnak. Jó, a fék laza. Megállítok rajta. Most egy másik Boily, mint ami eddig volt, ez egy ilyen lazacrákos. Nem árulok vele, szerintem elcsodált ez a The Vannak a Purple nevű Boilya. Hát igen, ez eddig a legnagyobb márna. Eddig a legnagyobb márna a mai nap. Ó, de szép. Azt a héttel, de szép. Gyönyörű. Kiszabadítom a horgot gyorsan. Ahogyja. Oké. Ó, ez gyönyörű ez a hal. Ugye meg is mutatom. Na hát ez eddig a naphala. Le is mérem. Na ez a hal már 46 vagy 47 centis. Ez a 2 kg-os 50 centis márna. Gyönyörű. Csodaszép állat. Nagyon szép. Boilysra megint kapás. Ó, azt a 700-et. Nem valami hatalmas jószág lesz. Deme Master 395 RXH. Valószínűleg egy kisebb márna.
Visszaúszik. Hát eddig minden szempontból parádés a mai nap. Ja, azt hiszem teszek fel nagyobb boilit. Ez egy 18-as oldódó boili volt, ami már olyan, hát szerintem 12-esre leoldódott. Konkrétan minden fölveszi. Minden is. Olyan a következő már. Hát lesz itt utánpótlás jövőre. Gyönyörű szép. Egészséges, hibátlan kis torpedó. Megy is vissza. Kicsit messzebb dobom be, mert csak lefröcsköl. Jó, ezen cserélek egy boilit, mert ez már nagyon leoldódott. Konkrétan ennyi lett a 18-asból egy óra alatt. De megtartom, mert lehet, hogy napközben, amikor finnyásan lesznek, akkor majd kell ez a méret. Majd itt végig megmutatom, ez a boili van. Oldódó Purple van. És akkor ebből most egy ilyen nagyobbat teszem fel a 20-as méretűt. Valószínűleg kevesebb lesz a kapás, de jó, ez csali tüskér, vagy csali csavar. Franc tudja, hogy hívják, arra csavarom föl. Stabilan szépen fog, ez már talán a 4. hal volt, amit megfogtam az előzővel, vagy a 3., tehát azzal nincs gond, hogy fogja, és hogy ez egy nagy harag, eleresztem jobban a... Jó, így néz ki a kész szerelék, ez egy 30 centis előke fonott. Egy helikopter szerelék. De ettől függetlenül én belerakom a kosárba. Itt egy újabb hal talán. Lehet, hogy csak valami apró, igen, valami keszeg lesz. Majdnem 9 óra, és teljesen leálltak, úgy néz ki a márnák. Valószínűleg innentől délutánig csak egyet tudok majd elcsípni boilival esetleg, vagy sajt szelettel. Na, egy szép dévérkeszeg, ami el is ment, jó. Nagy újabb hal. Valószínűleg egy pici keszeg. Várható volt, hogy erre a kis horogra apró halak is jönnek. Na, most kezdettem mérges lenni. Na, egy lapos keszeg. A következő egy keszeg. Egyelőre úgy gondolom, hogy csak ezek vannak a etetésen. Hagyom ezt a kicsi horgot. Kapás. Pici horogra. Olyan szép kapásra vágtam be. Ez talán már azért nagyobb hal. Ez kicsit olyan keszeges. De lehet, hogy kisvárna. Most nem kisvárda, kismárna. Igen, pici. Egy gyerek várna. Mondjuk még mindig jobb, mint a semmibe üdögélni.
Én azért ránézek a boilisra is, mert ha az elsül, akkor az jó lesz. Na, itt íme egy szép kis kölyök már. Szépen akadt a jövő reménysége. Az előke ez hosszú. Ilyen hosszú. A horog meg itt pici. Na, a következő hol. Nem is tűnik rossznak. Remélem nem valami műanyag zacskót fogtam. Nem műanyag zacskó, ez hal. Igen. Most vett észre, hogy valami nem jó. Ez kis márna. Hát nem annyira pici. Kisebb márna. Pici horogra. Na, egy virgonc várna. A part közelébe vette észre, hogy valami nincs rendben. Ilyen icipicit fogta, csak a horog tippe, hogy... De jó ragaszkodó ez a pici horog. Na, szuper. Következő halunk egy gyönyörű szép márna. Márna! Igen, igen. Szomszédtal azért lesznek apró gondok. Fog beszélni, de nem probléma. Tudom. Köszönöm. Na itt újabb hal. Ez egy apró keszeg. Vagy minimálna. Vagy semmi. De van rajta egy apró keszeg lesz. Egy kis dévér. Nem lapos. Oda néz. Na. Talán így hagyja, hogy megfogjam. Következő alunk egy apró lapos keszeg. Jó, azt a hosszú előke kis horgot, ezt szerintem lecserélem. Az apró keszegek nem okoznak nagy élvezetet. És visszateszem ezt a 8-as marutót. Nagy csonti csokorral, hát ez egy kicsit növeli a halak méretét. Jó, úgy tűzem meg, hogy az első 3-4-et feltűzem a horogra. Nehezebb lecsípkedni. Így, és akkor utána a vékonyabb részénél fogva egy párat fölteszek, hogy mocorogjanak is. Szegre végre amennyit elbír. Jó, és ha így lecsipkednek egy-kettőt, akkor még azért van a horgon csali. Na, itt egy rendesebb hal. Szerintem ez is márna. Vannak ezek szerint az etetésen, csak
Sok apróval miatt mondom, nem olyan egyszerű megfogni őket. Gyönyörűen dolgozik a bot. Akkor nézzük. Ó, el is ment. Francba. Itt szép márna volt pedig. Itt az újabb hal. Ha ez is leakad, akkor varokcsere lesz. Ez is egy kisebb márna. Gyerek márna. Ilyen egy újabb márna. Bízom benne, hogy helyileg itt maradnak, és majd jó megnőnek jövőre, vagy a következő évben utána. Na, ez szép volt. Bojli. Azt egyszerűt. Megint valami leverte a bojlit. Nem is tűnik olyan rossznak. Már nem is tűnik olyan hatalmasnak se. Hát jó, 3-4 órát, 20-30 percet, 3-4 órát kell várni a bojlira, amíg valami ennyis ide, az nagyon szép. Ez egy kultúrát már megmerítem. Na, egy újabb márnás bojli. Nem, egy bojlis márna. Pardon. Nézd ki, ez a márna, ez a bojli szépen akad. Hát ez a 20, ez egy 40-45 centis jó szág. Megpróbálom megmutatni így is. Na, ezt már kaptam. Íme. Szép egészséges. Mehet is vissza. Ez jó összehalazott. Egy újabb hal. Volt két ilyen gyengébb becskekapást, de beleült bármi is ez. Nem vitte tovább a cuccost. Szerintem vagy keszeg, vagy valami kisebb márna. Ja, egy pici. Na. Elkoncsípem. Jó, következő márnánk egy pici gyerek márna.
Egy újabb hal. Egy órája nem nagyon történt semmi, nem is tűnik olyan rossznak. Egy újabb kis márna. De nagy hajci hőt csinált. Ahhoz képest, hogy mekkora. Na, jön egy újabb márna. Az etetésre. Hát ez 20, 30-35 centis. Apró fekélyek azért vannak rajta, és ott kaki a kép az etetőanyagomat. Gyönyörű. Ez is vissza. De nagyon kapás, basszus, kulcs. Bojli. Azt a rohadt. Volt már a 3-4 ütés. Ilyen komolytalannak tűnt, hát ez most rendes kapás volt. Ez megint egy jobb márna lesz. Úgy tűnik, hogy jobb márna. Figyelem a másik botomat is. Azon is csonti van. Bármikor leverheti bármi. Igen, ez egy szebb márna. Fú, de szép. Annyi, hogy váltottam boilie típust. És ezt a sárga színűt tettem fel. Na, ez már egy szebb márna. Ez szépen dolgozik a bot. Benne is van. Szuper. Zakadás tökéletes. Boilie megvan. Hú, ez egy nagyon szép márna. Hát ez egy gyönyörű márna, megpróbálom megmutatni. Hát ez meg ilyen 2 kiló körüli. Nagyon szép. Gyönyörű. Hát, ezt is valami elvitte. Teljesen lenn van már a cuccom, azt a 700-at. Hát, hogy valami szatyor vagy valami, nem, hol van rajta. Na, itt a következő hal. Nem tűnik olyan marha nagynak. Lényegében oda dobtam a zsinórnak, mert majdnem párhuzamos volt a parttal. Jó, ez egy dévérkeszeg lesz. Nem, ez is márna. Nem, ez egy gyönyörű dévér. Atyaig, mekkora.
Azt a viccet. Lapát dévér. Etetésről. Azt a kurva viccet. Hát ez nagyon durva. Ez is hatalmas. Most kiszedem a szájával a horgot. De még itt foglalkoztam ezzel a márnával, addig elvitte a szerelékemet. Mutatom. Hatalmas. Hát ez is egy... Hát szerintem 1,5 kilós tévérkeszek. Gyönyörű. Hatalmas. Nem tudom, visszaadja a kamera. Nagy vastag, nagy busa feje van. Hát most mind a két szerelékem kinn a parton. Gyönyörű állat. Na, még egyszer megmutatom a dévért. Hatalmas, olyan 1,5 kiló nagy lapát dévér. Itt a tenyerem viszonyításképp hatalmas. Mutatom a következő, vagy ezt a bojlis márnát. Igen, ez a márna 43 centi, 44, 1,5 kg, megy is vissza. Ja, kezd életre kelni. Úgy, mehet vissza. Gyönyörű. 44 centi. Ott a kapás. És a hal. Hát nem tudom megítélni még mi, de egész jól védekezik. Szerintem keszeg vagy gyerekmárna. Hát inkább gyerekmárna lesz. Igen, kismárna. Az utánpótlás. Igen, az utánpótlás márna. Szép. Szép kis márna. Ez nem az etetésre ment, mivel hogy a dobásnál elszakadt a gumim. Már nem bírta a terhelést. Ez mögé is alá ment. De úgy látszik, ott is tartózkodnak halak. Azóta újra gumiztam. Most visszamegyek az etetésre. Ó, bojlira megint ott a kapás. Ó, és rossz. Hát igen, itt az üres járatban megint a bojli adja a szebb márnákat. Szerintem márna lesz. Valószínűleg hasonló méretű, mint amik egész nap jöttek. Gyönyörűen leverte a bojlit.
Kisebb márna. 20-as boilerra indultunk, hát körülbelül leoldódott most olyan. Hát szerintem olyan 14-15-ösre simán felvette nagy horoggal. Közben figyelem azért a másikat is. Na, egy szebbecske márna. Még nem fáradt el. Ez egy szép márna. Mutatom. Na hát ez majd testesebb, ez 40 centis. Gyönyörű, szép, erős kis torpedó, boilie evő. Szép nagyon. Na, hogy menjen. Újabb boilis hal. Megállod a szem. Szerintem márna. Nem tűnik olyan marha nagynak. Elég szépen leoldott már a boili. Tehát egy kisebb hal is kényelmesen fölveszi. Master River 395 RXH. Kis márna. Pici márna. Kirajzottak a büdös bogarak is. Egész nap velük kell küzdeni. Meg mindent zárni, mert amennyit van, abba beköltöznek. Na, itt egy kis gyerek már. Iskolás, bocsánat. Itt a boili a szájába, ami picire leoldódott. A méretben nagyon sok van itt jelen pillanatban. Na, egy újabb márna. Nagyon márnás nap volt. Basszus kócs, ez már kérte a botot. Ez is egy boilis márna lesz. Hát így már nem tűnik annyira nagynak. Tudok rá figyelni. Nem lett volna lazán a botom, vagy a fékem állítva lazára. Hát mozgatta volna a botot is. Az etetéshez is kötöttem, mert éppen kötöttem egy előkét, mikor máskor lett volna a kapás. 10-es vonatból, ilyen 40 centiset, arra is szintén ez a fajta boili fog felkerülni. Igen, ez is már 35-40 centis. De mondhatni, hogy megszokott. Méret. Na,
Ez már talán kicsit, mintha vaskosabbnak tűnne. Testesebb. Na, az a 5. hal már elkérte a boilit teljesen. Próbálom megmutatni. Hú, gyönyörű. Nem tudom, látszik-e? Jó, pont 44 centi, nem elvihető méret. Gyönyörű szép már. Na hát ez is olyan 1-5-1,5 kiló lehet. Ez szép, erős, izmos, hibátlan jószág. Jó, vissza is engedem. Boili evő. Na, 2 belerántás volt ebbe a botba. Aztán abba hagytad, amikor ráemeltem, hogy frissítsek. Akkor vettem észre, hogy rajta van valami. Ezek az eddigiekhez hasonló. Márna, bár egy kicsit, mintha nagyobb súlyt éreznek. Mert ez egy nagyobb márna, azt a 700-et. Valamiért nagyon megadta magát. 2 nagy belerántás volt, aztán veszem kézzel, mert ez elég nagynak tűnik. Tehát igaz a leghosszabb, azt a 700, de szép. Hát talán ez a nap legnagyobb márnája. Kicsit olyan fura, csenevész, olyan vékony, olyan, mintha beteg lenne. És erősen erőtlen is. Szabályosan le van csontosodva. A független gyönyörű szép ez. 20, hát ez egy 60 centis. De láthatóan le van csontosodva, olyan, mintha beteg lenne. Őt vissza is eresztem, független attól, hogy háta meg tud még erősödni. Gyönyörű szép. Csoda szép nagy hal. Legalább 60 centis. Látszik, hogy valami nem jó vele. Hát a természet megoldja. Fel tud erősödni. Másik körben azt gondoltam, hogy a horogelőke rossz. Csak ütés volt, de ez a furcsa márna valószínűleg megütötte. Megszúrta és utána ott hagyta. És hát rajta ült, mint aki jól végezte a dolgát. Hát sajnálom szegényt. Valaha életerős lehetett. 3:30 van, a pecának vége. Összegezném a mai napot. Nagyon sok márnát fogtam, engem is meglepett. Csontival, boilival, minden működött. 9 óráig nagyon jól ment a hal, mindegy mi volt a horgon. Utána egy kicsit nyögvenyelősebb, de ott érdekes módon az üres időszakban a boili működött jobban. A felszerelés szép volt, szépen dolgozott, nem volt vele probléma. Holnap valószínűleg lejövök ugyanide, és ugyanezekkel a készségekkel megpróbálok újra halat fogni.
megnézem, mit ad a Duna. Jó, ha tetszik, lájkoljátok, ha gondoljátok, iratkozzatok fel a csatornára, nem jár semmilyen kötelezettséggel. Csengő bekapcsolásával pedig információt kaptok az új tartalmakról. Még egyszer köszönöm a figyelmeteket, horgászatok sokat, görbüljön, sziasztok!